Én korábban dolgoztam egy lovasiskolában, ahol lovasoktató voltam, és nagyon hamar kiderült számomra, hogy én jól teremtek kapcsolatot egyébként az emberekkel. Kiskorodban, mondjuk ilyen általános iskolai időszakra, ha visszaemlékszel, akkor vicces lány voltál? Szerintem senki nem mondta volna rólam azt, hogy vicces lány vagyok, és valójában nagyon zárkózott voltam. Arra én rájöttem mondjuk általánosban, hogy van humorom, és ez csábi, ez húzza az embereket, de arra is rájöttem, hogy nekem nincs kedvem minden nap humorosnak lenni. Arra gondoltál, hogy a gyerekeid már a Kormosanett gyerekei? Ők nyilván azt hiszik, hogy én vagyok valaki, tehát mondanak ilyeneket, hogy szólj el, hogy te vagy a Kormosanett. Kormosanett a mai beszélgetőtársam. Szevasz! Szia, köszönöm a meghívást! Nagyon jó, hogy jöttél. Egyébként azon gondolkoztam, te emlékszel, hogy mi hol találkoztunk először, mibe találkoztunk először? Nem, de azért sem, mert én egyébként többször láttalak már téged személyesen bizonyos tömegekből, meg innen-onnan, úgyhogy nekem már összemosódtak ezek az élmények. Szerintem te már maximum egy ilyen közös találkozóra emlékeztetsz. Én arra emlékszem, amikor a Kultúrházba jöttél egy foci témájú adásba az egyetlen női vendégnek. Emlékszem. És azt iszonyú menőn odaraktad, tényleg. Tényleg? Igen. Másképp emlékszem, de jól esik ez a visszajelzés. Úgy emlékszel, hogy béna voltál? Úgy emlékszem, hogy ez egy olyan helyzet volt, amikben egy picit azt gondoltam, hogy igazából mit keresek itt. Nem azért, mert kényelmetlen volt a társaság, hanem mert tőlem távol eső tematika, és viszonylag ismeretlen emberek, ismeretlen korosztályból ültek nagyrészt. De ezt én gyakran érzem, szóval nem volt, ez az érzés nem volt idegen, hogy idegen vagyok, mert ez az érzés ismerős. Na, ezt akartam mondani, hogy szerintem, amiket olvastam tőled, és amikor beszéltél a stand-upról, vagy arról, amikor egy ilyen céges rendezvényen dolgozol, hogy ez sokszor mondott, vagy nem is az, hogy mondott, hanem ez az alapállapotod, hogy ez nem a te közeged, de meg kell csinálni. A fellépésekre gondolsz most? Igen, vagy? Hogy sokszor beszélsz róluk úgy, hogy ott vagy benne, és nagyon, hogy is mondjam, profin tudod, hogy mi a dolgod, de nem egy olyan helyzet, amiben így könnyen így feloldódnál. Nem, keveset vizsgálgatom magamat egyébként, mert mások többnyire megteszik, tehát én viszonylag kevésszer gondolkodom el a saját ilyen típusú viselkedésén, mert keveset elemzem magamat, mert tényleg úgy vagy megteszik mások. Biztosan nekem nem komfortos egyébként, nem komfortos a szereplés. És ahhoz, hogy tehát nekem minden színpadra lépés előtt nagyon sokszor átfut a fejemben, hogy most, ha innen örökre elfuthatnék, és soha többet nem kéne visszatérni, az csodálatos volna, és konkrétan elgondolkodom rajta, hogy bárcsak elmehetnék innét, de amikor kilépek a színpadra, és aztán megtörik ez a szorongás, és megtaláljuk a közös hangot mondjuk a közönséggel, és aztán tudom, hogy visszanéznek rám, és én rájuk nézek, és kialakul valamiféle kémia, ami azért az esetek többségében, ha én nem vagyok tökéletesen alkalmatlan hangulatban, vagy nem vagyok tehetségtelen, akkor azért meg szokott történni, akkor azért megvigasztalódom, és aztán persze egy hatalmas töltést ad, csak nekem át kellett esnem ezen a emberekkel kell találkozni, így kell menni, beszélni kell velük. De olyankor, amikor tényleg komolyan azt gondolod, hogy nem viccből, és nem is tudom, önmagad teszteléséből, hanem tényleg azt hiszed, hogy ha most ezt el lehetne engedni, akkor te szuperül ellenéd, akkor mit szoktál gondolni, hogy mi az, amiért mégis ott vagy? Mi visz oda? Nekem egyébként fontos a közönséggel való találkozás, tehát egyébként nyilván nem akarom egy fogorvosi kezeléshez hasonlítani, de hát az emberek fáj fog elmegy fogorvoshoz, nincs kedve, tehát alapvetően nem szívesen találkozik a fogorvosra, és nincs kedve a fájdalomhoz, amit átél, de utána megkönnyebbül és megszabadul egyébként egy gyötrelemtől. Tehát én értelemben, ha az önkifejezés vagy lehet egyfajta gyötrelem, sokszor azért bennem van ilyen, tehát én szeretném elmondani ilyen-olyan formában a véleményemet, és nyilván nagyon jól esik nekem az, hogy mondjuk nem kizárólag a monitorral találkozom, hanem mondjuk élő emberekkel is. Tehát erre ugyanakkor szükségem van, csak nekem nagyon hektikusak az erre vonatkozó szabályaim, vagy olykor kiszámíthatatlanok. Tehát színpad után én már nem vagyok barátságos, már nem akarok beszélgetni, már nincs kedvem ehhez az egészhez, hanem én ott kiadom az magamból azt, amire nekem szükségem van, meg talán a közönség is jól veszi, és aztán szükségem van magányra, amikor egyedül vagyok, és nem basztottnak, de ezt majd kimegyed. Nem biztos, hogy kimegyed. Ha létezik ebben a hierarchiában, ami a színpadi szereplés, a kitettségi sorrend, akkor én mindig azt gondoltam, de
nem is az, hogy gyerekkorom óta, mert akkor nem láttam stand-upost, de emlékszem, hogy néztem ilyen amerikai filmeket, és akkor volt benne a stand-upos, aki kijön egy olyan kocsmába, ahol az emberek már jó ideje isznak, alapvetően egymással beszélgetnek, és valaki magányosan küzd a színpadon, és arra konkrétan emlékszem, hogy a szüleimmel nézünk valami filmet, és nekem gyomorgörcsön van elképzelni. Na, tehát hogyha az van, hogy persze vonz az önkifejezés, de maga a színpadra menés az ennyire, akkor tényleg olyan, mintha a legneheze, a legbrutálisabbat választottad volna a stand-up-pal. Nem is tudom, hogy ez egy választás volt azért, én egy sodródó alkat vagyok sok esetben. Biztos sokan gondolják, hogy van tudatosság az egyes lépéseim között, de azért én inkább zsigerileg működöm. Egész egyszerűen akkor, amikor ebbe belekeveredtem, akkor azért nekem volt egy vágyam arra, hogy mondjuk humorosan megszólalhassak. Erre nem adott teret az akkori közeg, amiben mozogtam. Tehát, hogy Ami újságíróként ténykedtem, ide-oda írogattam, örültem ez időnként egy nevesebb magazin, de megelégettem a kevésbé nevesekkel is. A lényeg, hogy valahol én láthassam az írásimat. Tehát én még boldog voltam, amikor mondjuk mit tudom, a Népszabadság diploma mellékletében megjelent a cikkem, akkor főiskolás voltam, és ott én rohangáztam, hogy be tudjam szerezni, és utána csodálattal nézegettem, hogy hát ott vagyok benne. Na, normális. De idővel azért ez egy picit nekem, hogy mondjam, kevés lett, ráadásul meg beláttam a lehetőségeket, amit mondjuk egy hozzám hasonló, hogy mondjam, kapcsolatok nélkül ideérkező, vidékről érkező valaki elérhet, mint író, úgyhogy egyébként a nagyok is újkor a Vörösmarty téren valóban műanyag széken ülnek egy 500 forintos papírfesztivál maguk előtt, hogy annyira van leárazva a könyvük, és azt gondoltam, hogy sajnos ennyire nem vagyok, talán nem vagyok elég alázatos, tehát én nem vagyok a fióknak író típus, én engem ez nem, én valahol akarom, akarom, hogy találkozzak a közönséggel. Uh-huh. Tehát önmagában az, hogy én írok, ez nem, uh-huh. ez nem tesz boldoggá. Akarom, hogy az eljusson. Jó, oké, de a könyvheti dedikáláson picit szorongóan ücsörgéstől egy csomó könnyebb sztori fele lehet menni, és szerintem a stand-up, vagy majd egy idő után szól, hogyha ez nekem egy prekoncepcióm, és ezt nem engedem el, de szóval én tényleg azt gondolom, hogy az annál kitettebb, kiszolgáltatottabb, magányosabb dolgot, mint hogy kimenni egyes egyedül, és megpróbálni szép lassan behúzni az embereket a te sztoridba, és ráhangolni őket a te humorodra, tehát hogy egyszerűen csodáltam, hogy ezt a bírod. Nem is biztos, hogy mindig bírtam, de mondjuk azt hiszem, hogy egy olyan típusú érzékem talán van, de nem akarok álszerénynek lenni, meg, vagy álszerénynek tűnni, meg nagyképűnek se, tehát nehéz megtalálni a balanszot, de hogy én korábban dolgoztam egy lovasiskolában, ahol lovasoktató voltam, és nagyon hamar kiderült számomra, hogy én jól teremtek kapcsolatot egyébként az emberekkel, tehát képes vagyok hatni, képes vagyok elérni, hogy mondjuk azt csinálják, akár tömegek is, amit szeretnék, a humorommal, amit tudom én, tök mindegy, valamivel lehet ezt bárhogyan, vagy bárminek nevezni, és valahogy az egész életem is úgy alakult, hogy valahogy biztos, hogy sok emberrel beszélgettél már is, mert tapasztalatod az, hogy alapvetően vannak azok a típusú emberek, akik valahogy egy picit így egyenesen végigtolják az életet, tehát icipici kis ingadozásokkal, de nagyjából kiszámíthatóan teljesítik az élet által rájuk mért éveket, és van a másik típusú ember, ez vagyok én, aki viszont a legszélsőségesebb, tehát én nagyon tudok magányos lenni, szeretem, tehát jól esik, igényem van rá, de nagyon szeretek felmenni a színpadra, és még találkozott leszámítva azt az első gyötrelmes perceket, amíg oda kilöknek, és amíg ott tudod, van a... Tehát én azonnal ott akarok menni, tehát nem szeretem, hogy várni kell, állunk az öltözőben, ott valaki próbálgatja, nem tudom, tehát bemelíti a száját, a másik próbálgatja az anyagát. Nem érdekel ez. Ettől én felrobbanok, nem bírom. De visszatérve a kérdésedre, én a végletek, tehát én nagyon szeretek egyedül írni, és azt elküldeni, és soha többet egyébként mondjuk nem tudni, hogy ezt mik a kommentek, vagy kik olvassák, jól esik ezt így olykor kiadni magamból. Attól függetlenül tudnom kell, hogy találkozik a közönséggel, de már mondjuk nem nézem ezt annyira nagyítóval, mint korábban. De szükségem valóban a személyes visszacsatolásra is. Kiskorodban, mondjuk ilyen általános iskolai időszakra, ha visszaemlékszel, akkor vicces lány voltál? Tehát az volt mondjuk így az voltál te az osztályban? Szerintem senki nem mondta volna rólam azt, hogy vicces lány vagyok, és valójában olyan zárkózott
voltam mondjuk biztos általánosban biztos, de szerintem gimnáziumban is, talán főiskolán, ahol mondjuk már az ember a tanároknak partnere tudott lenni, tehát ahol tudott, hogy mondjam, ki tudott alakulni egy olyan párbeszéd, ami elsősorban mégiscsak engem érdeklő dolgokat érint, ott már egy picit mondjuk óvadottabb voltam, meg öntudatosabb, de nem hiszem, hogy arra én rájöttem mondjuk általánosban, hogy van humorom, és ez csábi, ez húzza az embereket, de arra is rájöttem, hogy nekem nincs kedvem minden nap humorosnak lenni. Uh-huh. Tehát az, hogy bemegyek mondjuk suliba, és jönnek oda az emberek, hogy legyél jó fej. Érted? Tehát, hogy uh-huh. ebben meg nem vagyok elég készséges. Hogyha fellépésed van, akkor hány óra kell előtte, amikor teljesen üresen lehetsz, tehát hogy nincs benne az, hogy egyébként egy anyuka vagy, egyébként más melóid vagynak, egyébként 100 000 szerepe van az embernek, tehát hogy mennyi idő kell, hogy átzsilipelj arra, hogy az lesz? Szerintem nincs ilyen, tehát ez az urak luxusa, vagy nem tudom, tehát azért akinek gyerekei vannak, meg közben ezt teljesíti, az nem csak én vagyok itt, hanem akár te is, meg mindannyian, tehát hogy én nyilván hajszállítás közben még házi feladatot segítek, és minket is közben még nem tudom, melegszem is, hát beteszem a... Tehát hogy nincs erre idő, hogy én most itt a mentáljak, meg rákészüljek, a feleségem nem vasalja ki az ingemet, hogy föl tudjam venni, hanem majd a turnébuszon megszáradt. Tehát hogy... De nem is kértem ezt ki magamnak, mert egy picit azt gondolom, hogy az egész stand-up műfaj azért ahhoz, hogy szerintem ez művészi szintre tudjon emelkedni, és nem mindenkinek tud, talán nincs is mindig szükség erre, mert mégiscsak a szórakoztató iparnak egy részéről beszélünk, de ahhoz, hogy szerintem ez magas szintre tudjon emelkedni, ahhoz nem baj, hogy az embernek kapcsolata marad a hétköznapi problémákkal. Mert el lehet szakadni, és művész úrrá, és művész nővé lehet nemesülni, csak talán mondani való elkopik mert már nem tud megfogalmazni az átlag embernek a problémáit, hiszen nem éled át, nem probléma neked egy csekkbefizetés, nem probléma, hogy lerohad az autód, mert nem tudom, vissza sofőr, most csak mondok valamiket, érted, amit mondok? Persze, de persze, el sem tudom képzelni, hogy stand-upolni lehet úgy, hogy abban nincs állandó, folytonos élettapasztalat. Tehát azt, hogyha mondjuk egy Penelope Cruz lennél, akkor jobban érteném ezt, hogy mit értesz azon, hogy a szakmahoz vezető uras, nem tudom, utak, meg a nem uras utak, de szerintem ebbe, amit te csinálsz, illetve nem csak ez az egy, amit csinálsz, de ebbe nem is tudom elképzelni, hogy ne kéne folyamatosan, intenzíven benne lenni az életben, mert hogy minden sztori, minden meglátás, észrevétel az onnan jön. Igen, nem, szerintem muszáj benne maradni a civil életben, hogyha az ember akar szólni a civilekhez, és hiteles akar lenni a civilek előtt. Most azt tudom, hogy hangzik civilek, mert nem civilek, én is civil vagyok, uh-huh. Nem probléma, nem kell megjátszanom a civilt, mert szerencsére megy. De igyekszem is őszintén, szóval nem elszakadni a realitások talajától, akkor sem, ha jobban mennek a dolgok, amire volt példa, meg akkor sem, ha rosszabbul mennek a dolgok, amire szintén volt példa, meg lesz példa. Mondtad az előbb, hogy ezt azért nem kell túldimenzionálni, szóval, hogy ez egy szórakoztatóipari tevékenység. És ez is úgy visszatérő, hogy sokszor beszélsz úgy a munkádról, hogy van benne ez a szempont, hogy hát nem kell azért nagy betűvel írni a foglalkozásomat, meg nem tudom. Pedig szerintem ez nagyon, nagyon, nagyon sok minden sűrűsödik abba, hogyha valaki ebben jó. Tehát, hogy nem azt keresem benne, hogy ilyen szakrálisan beszéljünk erről a dologról, de nem is a hétköznapi élet szintjén van. Hiába abból dolgozik, nem ott van, hanem sokkal fölötte van. És olyan, mint hogyha kicsit úgy félnél is ezt kimondani, vagy magasra tenni azt, hogy... Tehát a szórakoztatóipar azt szerintem nem csak szórakoztatás. Tehát tudod, azt szokták mondani, hogy a könnyű műfaj, azt nézni könnyű. Pont. De hogy ezt csinálni, az iszonytató kemény meló. Én nagyon nagyra tartom a szórakoztatást. Szerintem az egyik legfontosabb dolog. Uh-huh. Én lehet, hogy feljebb teszem a szórakoztatást, még talán a művészeteknél is, mert az megint olyan, hogy a művészetek iránti igény és a művészetek iránti érdeklődés az egy bizonyos kielégítettségi szinten tud előtörni az emberből. Most ezt a kielégítettségi szintet szerintem ma jelenleg a társadalomnak a jelentős része nem éri el. Uh-huh. Tehát szórakozni vágyik, mert arra viszont vágyik, mert arra mindig igény van, az olyan, mint szerintem a víz, egy jó nevetésért szerintem mi nők pláne, de szerintem a férfi is a lelkünket eladnánk. Vagy én biztos. Tehát szerintem nagyon, én nem ezt akarom, hanem inkább egész egyszerűen azt gondolom, hogy ez tipikusan egy olyan műfaj, ahol az embernek meg kell őrizni egy picit
az átlagságát, a közületek megyek ki a színpadra, az egy vagyok közületek, én nem a művész úr vagyok és a művésznő, bár így épül fel most az egész, hogy mondjam, ez a rajongói társadalom, amire egyébként nyilván kereskedelmi csatornák ösztönöznek minket, meg hajtanak minket, mint a borjú, hogyha valaki egy nagy napszemüveg van a fején, az sztár, ha valaki csak besétel, az nem sztár. Hát az én teljesítmény alapján mérlegelek, és erre ösztönözném egyébként a nézőket is, és én elsősorban azoknak a nézőknek örülök őszintén, szóval akik valóban azért ülnek, mert kíváncsiak esetleg arra, hogy én mit mondok, nem feltétlenül azért, mert mondjuk nem tudom, utánam lép fel Bono. Persze lennék Bono erőzenekar, tehát félért is nem tudjuk bármelyik pillanatban. De hogy én örülök a kevés közönségnek, és hogy ez egy értő közönség, és ez nem jelenti azt, hogy nem megyek be szívesen szórakoztatni 300 vasutast, akik halál részegek, meg is tudom ugrani, de mondjuk kevésbé tölt fel. Fiúkkal vagy lányokkal voltál jóba kisebb korodban? Az az igazság, ez a én fiús lány vagyok, és fiúk voltak a beletén mondattal, én már falra mászok. Bátyám volt, tehát, és a bátyám egy nagyon nyitott, nagyon szórakoztató valaki volt, aki úgy volt stand-upos, hogy neki nem, hogy ő rendelkezésre tudott tenni mindig. Én meg az ő potyautasa voltam, aki rendkívül élveztem az ő társaságát, a barátjának a társaságát, viszont nekem csak akkor kellett, kellett frappánsnak és szórakoztatónak lennem, ha éppen olyan kedvem volt, hiszen ő vitte a prímet. Én voltam a hobbista. És nyilván neki köszönhetően, meg annak köszönhetően, hogy kettőnk közül ő volt mindig a nyitottabb és a barátságosabb, hát nyilván a fiú baráti kör volt a kiterjedtebb, és a lány volt szűkebb, de hát mondjuk utána meg 8 évig laktam kollégiumból, csak lányok voltak, vettek körül lányszobatársak, meg minden egyéb, úgyhogy ott meg nem volt nagy variáció, vagy sok választási lehetőség. Nem akartam egyáltalán ezt, hogy fiús-lány, csak azt szerintem annyira ritka, hogy egy csaj ennyire lefilézett legyen, mint amilyen te vagy. Ja, ez nem bóknak érzem. A lefilézetten? Ez a... Nem tudom, hogy mondjam, pedig én ezt nagyon értékelem. Akkor, tehát nem bóknak gondolom, csak nagyon értékelem. Tehát, hogy hiányzik belőled minden ilyen a dolgok lényegére ráülő még hat mondat, még két jelző, még egy kör, még egy nem tudom micsoda. Szóval nem úgy beszélsz. És tudom, hogy ez egy szexista gondolat, és így szétválasztani nőket, meg férfiakat, és én sem vagyok ennek híve, csak a tapasztalataim alapján mégiscsak az van, hogy van egy működés, amilyen a nőké, és van egy működés, amilyen a férfiaké, és én tökre élvezem, meg nagyon üdítő, amikor egy nő ebben a faj, nem tudok más szót, mint a lefilézetted, de ne úgy gondolj rá, mint egy vacsora végén ott maradó, ilyen nem tudom, egy ilyen szomorú pontra, hanem hogy van valami, mintha mindig az lenne benned, hogy nincs idő a hülyeségekre, nincs idő, ne körülményeskedjünk, tehát hogy csináljuk, ez a lényeg, ez van, ez a valóság, ebbe kell lenni, és az szerintem ritka, vagy nem tudom, én nem nagyon sok mindenkit ismerek, aki ilyen, és nekem ez nagyon tetszik. Biztos ebben van egy átsza is, tehát én szerintem egyébként mélyen érzelmes ember vagyok, mélyen akár romantikus is tudok lenni, de valójában azért nem, hogy mondjam, tehát hogy most nem azt akarom, hogy ezt az énemet magamnak tartogatom, de tényleg azt gondolom, hogy ahhoz, hogy az ember működni tudjon, pláne én azért sokszor megkaptam, hogy érzelemmentes vagyok, hogy kifejezéstelen az arcom, ez nem így van, szerintem nem tud valaki szólni a közönséghez, nem tud eljutni a közönséghez, és pláne nem tud egyébként szerintem írni és megszólaltatni karaktereket, ha nincsenek érzései. Mert nem tudnak megszólni az érzelmes karakterek, mert pedig a közönség az érzelmekre bukik, meg én is, meg mindenki, hát az az érdekes. De azért az én működésemet nyilván elsősorban az veszélyezteti meg az én életemet, hogy ez a típusú érzékenységem, hogy mondjam, úgy kerül felszínre, hogy ebbe bárki beletaposhat. Tehát ezt nyilván van. De szerintem ezzel nem csak én vagyok így, hanem mindenki, akinél mondjuk, mit tudom, egy picit esetleg mondjuk, ha szeretném, szeretnél, több érzelem megbújik. Az, hogy gyerekeid lettek, ami most már brutál, hogy mennyire nagy gyerekeid vannak, de szóval, hogy amikor ez a dolog megtörtént, akkor az például váratlanul érzelmesített? Hát váratlan dolgok, szerintem nincsenek, hogy nem egyetlen körül, vagy hogy egyetlen fordulat sem volt váratlanabb az életemben, vagy egyetlen dolog sem hozott váratlanabb fordulatokat, vagy bellem váratlanabb, hogy mondjam, viselkedéseket elő, mint maga a gyerek. Mert ott tényleg nem csak egy gyerek születik, hanem születik egy anya, meg egy apa,
Hát én sem voltam előtte anya, csak akkor lettem, amikor megszülettek a gyerekek, és hát ez persze az előhoz az emberből új dimenziókat, amikkel ő sem találkozott, ami egyébként nem mindig szimpatikus. Meg kétségtelen, hogy ezeket a gyerekműsorokat, ahogy be kell menni tud óvodába például, meg később is ezek az anyáknak műsorok, hát én ott nyerem a könnyeimet befelé, tehát hogy én zokogni tudnék üvöltve, hogyha ez nem lenne nagyon kínos a gyerekeknek, nekem, meg úgy egyébként mindenki más felnőttnek. És nem is feltétlenül azért, mert azt gondolom, mennyire megható, hogy ahogy ott csinálnak valamit, hanem inkább valahogy azt érzem, hogy tudod, hogy Istenem, hát ott néptáncol, de hát, hogy egyrészt nem is nagyon tud még néptáncolni, nem is azt látom az arcán, hogy élvezi, de megcsinálja a kedv, úgy tudod, mert meg kell, mert néptáncol, meg anyánk napja, és most oda jön hozzám versenyre a gyerekem, aki egyébként meg tudjuk egymásnak mondani, hogy ezért én szeretlek, érted? Tehát, hogy most azért is elmondok egy anyánk napi verset. Jó. Érted? És én azt mondom, hogy nagyon szép volt. Mire azt mondom, hogy Anna, hagyjál már picsába. Ürelj meg, adj egy puszit, aztán menjünk, zabáljunk egy krémest. De persze véghallgatom a verset, és elmondom, hogy szép volt. Figyelj, mondtad az előbb, hogy ha nem lennének mély, meg nagy érzések, akkor nem tudnám megszólaltatni karaktereket, amik egyébként működnek és életszerűek, hogy ez mi? Ez a fajta dolog, ez a tevékenység. Mert az, hogy a stand-upot csinálod, arról ismernek, de hogy mi ez a másik? Forgatókönyvek. Írok, vagy forgatókönyvíróként tevékenykedem még, amit megkimondottan azért élvezek, mert ott aztán tényleg az ember bárki lehet, és lehetek egy bunkó szexista is, ami egyébként jól esik néha, bevallom őszintén, meg lehetek egy finom lelkű úri hölgy is, meg lehetek egy prosti is, meg lehetek egy nőcsebész is. És sorozatokhoz, vagy nagy filmekhez is? Is. És sosincs olyan érzésed, amikor egy szuper poén eszedbe jut, hogy ezt inkább nem adnád oda ennek a kitalált figurának, hanem megtartanád a következő stand-upodra? Nem vagyok féltékeny a poénokra. Nagyvonalú vagy? Nagyvonalú vagyok, mert ha nem jön több, akkor abba kell hagyni. Az, ami a humor, hogy ezt hogy definiálod, oké, mondtad az elején, hogy nem szoktál nagyon így gondolkozni dolgokon, meg nem szoktad így nagyon elemezni, és lehet, hogy ez egy olyan kérdés, mint hogyha nagyon-nagyon elemeztetném veled, de hogy az, hogy a humor az micsoda, az mi az életünkben a humor, az megváltozott így az évek alatt, amióta nősz föl, és így történik veled is az élet? Szerintem nem. Szerintem én mindig azt gondoltam, hogy a humornak az a fő szerepe, hogy nevetni tudjunk azon, amin egyébként sírni kellene, vagy sírni lehetne. Egy sírásra eltöltött élet szerintem nem túl motiváló, egy nevetésre eltöltött élet meg igen, és mindennek van egy... Én nagy örkény fan vagyok. Mindennek van fonákja. És ráadásul olyan szempontból egy picit már biztonságban érzem magam mondjuk a korábbi évekhez képest, hogy tudom, hogy a nagy megpróbáltatások és a nagy tragédiák az adott pillanatban verik földhöz az embert, de az idő múlik, és nem fogom kimondani a közhelyet, hogy minden sebbet begyógyít az idő, mert nem gyógyítja be egyébként, csak esetleg megtanulsz vele együtt élni, és kiderül bizonyos tragédiákról, vagy bizonyos csapásokról idővel, hogy te nem jöttek rosszkor. Talán nem jöttek jó, vagy rossz helyre. Talán lett belőlük valami jobb, vagy nem tudom, érted de. Na most ez korábban például nem voltam mondjuk ennyire bölcs ezen a téren, hanem mondjuk sokkal dühösebb, haragosabb voltam. Most egy picit rávárok azért a nagy bajokra, mert előfordul, hogy akár évek múlva visszatekintem, de az ember azt gondolja, hogy mekkora szerencse volt. De most úgy érted a szerencsét, hogy a saját privát életed szempontjából szerencsét, tehát nem úgy gondolod, mint egy jó anyag, amivel dolgozni lehet, hanem hogy amire azt gondolod egy ponton, hogy belehalsz, arról egy év múlva kiderül, hogy egyrészt nem haltál bele, másrészt elindult vele egy olyan irány a csak saját kormosanet életedbe, ami egy jobb kormosanet, vagy kényelmesebb kormosanet, mint lett volna, ha megy az tovább. Ez szerintem mind a privát életemre, mind a szakmai életemre igaz. Tehát, hogy egy csomó olyan hülye fordulat történt, amin azt gondoltam, hogy ilyen nem történhet meg. Ha nagyon dolgozol, ha nagyon szolgalmas vagy, ha még azok a visszajelzések, hogy tehetséges vagy, akkor úgy tűnik, hogy viszonylag egyenes lehet az út a maguk kis kitűrével afelé, hogy a dolgok célba érjenek, amiket te kitűztél, de nem így van. De lehet, hogy nem jó dolgot tűztél ki célul. Lehet, hogy nem jó pályán vagy. Ezeket én többször be tudom látni az életem során egyébként, tehát én egy nagy pályaváltó vagyok, aki több lóról leszállok, és aztán felülök egy másikra. Valószínűleg keresem a helyem, de lehet, hogy ez nekem így marad mindig, hogy valahogy az a pázló darab vagyok, ami mindig kipattan, tudod, a végén közszorakod valamiért.
De most is úgy érzed, hogy lehet, hogy lesz még egy, vagy két, vagy három olyan fajta, nem tudom, ilyen karrier típus, ami még el se tudsz képzelni, de lehet, hogy azt fogod gondolni, hogy na, hát most ez vagyok én. Nagyjából az irány be van jelölve nekem, vagy azt hiszem nagyjából adott, hogy mi az, amiben én képes vagyok egyébként talán valamiért csinálni, mert egyel több, mint a semmi. Ezek mondjuk, mit tudom én, szívesen kifejezem meg a írásban, én szívesen kifejezem meg a élő szóban is, hogyha van rá vevő, de nem fogom magam, tehát nem fogom magam erőltetni, nem fogok erőszakkal magamból mondani valót kisajtolni, ha nincs, és nem akarok már többet úgy fellépni, és úgy önkifejezni, hogy meg van mondva, hogy mit kell, mit lehet. Ebből meg lehet élni nagyon jól, és én is csináltam, és ez egy tök jó kereseti forrás, csak kicsit elteltem az alkalmazkodással, de ezt már sokszor lenyilatkoztam, hogy egy picit tényleg azt gondolom, hogy ennek a dolognak mégiscsak akkor van értelme, én akkor tudok már jó szívvel a közönséghez fordulni, ha azt mondunk egymásnak, amit akarunk. Ezen, hogy ezt sokszor mondják az emberek, hogy mármint olyan emberek, mint te, akiket leültetnek interjúra, hogy eljött az a pont, mikor úgy éreztem, hogy már nem akarok megfelelni elvárásoknak, hogy ez tulajdonképpen ez nem karrierfüggő, hanem egyszerűen szerintem életkorfüggő, hogy úgy vagyunk programozva, és nem is feltétlenül baj, hogy így van, hogy az elején, amíg csinálod, amíg építed föl, addig nagyon sok receptorral figyeled, hogy vajon mit akarhat ez a közeg, mit kell nekem tudnom ahhoz, hogy megvalósítsam magam. És akkor van egy pont, ami nem is egy olyan kinyújtózkodás, hogy na jó, én most megcsináltam magam, ezért. De mégiscsak lesz egy pont, mikor rájössz arra, hogy akkor most már jobban lehet belülről csinálni dolgokat, mint ezzel a külső figyelemmel. Igen, de teljesen igazad van ebben, szerintem, hogy ennek el kell, tehát van egy kor, amikor ez eljön. Tehát a lányaimban nyilván átültetődött picit azért ez a hőzöngő szemlélet. Tehát ők, egyáltalán nincs bennük ez a megfelelési kényszer. Tehát ők nem olyan lányok, akik jól akarnak teljesíteni. Már úgy értem, nem igaz, hogy nem olyanok, akik jól akarnak teljesíteni, de nem olyanok, akik sírnak egy négyesért. Hogy érted? Tehát ez azért mondjuk nem tétná. Ennél nagyobb tétekkel gurigázunk, tehát mi sírunk örömünkbe a kettesért néha. De más, nem, ezzel nem foglalkozunk olyan túl sokat, mert én őszintén szóval, hogy mondjam, nem akarom, hogy nekik az legyen a cél, hogy megfeleljünk egy olyan oktatási rendszernek, amiben én azért látok hibákat. Ha azt gondolnám, hogy ez egy csillagos ég volt, akkor azt mondom, hogy álljunk ott a gyerekek egymás kezét fogva, és nézzük hosszasan, és lássuk el a tanulságot, de nem ezt látom. Ettől függetlenül azt is meg kell, hogy értsék szerintem, hogy azért ők még gyerekek, és én elfogadom a szabályok visszautasítását, de ahhoz meg kell tanulni a szabályokat. És ha tudjuk őket, akkor el lehet dönteni, hogy melyikkel tudunk menni, mert melyikekkel nem, de ösztönösen elutasítani, és hogy mondjam, renegátságot vallani, az szerintem butaság. Melyiket érzed melósabbnak, így, hogy már nagyobbak a gyerekeid, a saját munkádat, vagy az, hogy nevelni kell a gyerekeket? Nem kell már nevelni a gyerekeket. Mármint, hogy már meglettek az alapok teremtve, és most már ők csak úgy léteznek? Én azt gondolom, hogy ez egy klasszikus szülői tévedés, hogy az ember nem változik a gyerekkel együtt, hanem képvisel. Tehát ő a szülő mindig, és ugyanaz a szülő. Szerintem a szülőnek is követni kell a változásokat. Tehát még igenis egy kisgyereknek meg kell tanulni azt, hogy mi az a rendszer, hogyan kell rendet tenni, hogyan mossuk meg a fülünket. Ezeket meg kell tanulni. De egy idő után, ha ő nem akarja megmosni a fülét, mondjuk mert most 15 éves, és a világon semmit sem akar, amit minden normális ember akar, most már én nem tudok, tehát két út van, vagy összeveszek vele, hogy mosd meg a füled, most rossz a példa, mert egyébként tiszta gyerekek, ezt majd kikérik maguknak, hogy milyen példát hoznak, akkor ebből egy háború tud lenni köztünk. Mindenkinek rossz kedve lesz, ő sír, én sírok, vagy összeveszünk az, hogy miért nem mossa a fülét. Béverz azt mondja, nem mosod meg a füled, baj lesz, szerintem nem jó, koszos lesz a füled, de hát ez a te döntésed. Tehát, hogy mondjam, azért én próbálok az ő képességeikhez, meg tudásokhoz igazodva nagyobb mozgásteret adni mindig, hogy érezzék, hogy olyan helyzetekben is dönthetnek, nem, igazából olyan helyzetekben dönthetnek, ami rájuk vonatkozik. Tehát most a tanulásról is így vagyok, hogy én már nem tudom erőszakkal megcsináltatni a házi feladatot, megszorgalmat. Ennek véget, meg nagyjából tudják, hogy hogyan kell tanulni, mennyit kellene ahhoz, hogy ebből valami jó eredmény süljön ki. Volt is, hogy ezt elérték. Ha nincs meg a belső motiváció, nekem nincs elég erő, meg nincs bennem elég akaratosság, vagy erőszakosság, vagy szülői következetesség, vagy hívjuk, ahogy tetszik, ugyanezekre átverjem őket.
Tehát lassan fel kéne ismerni szerintem a saját érdekeket, és a mentén szervezni a tevékenységeket is. De energiába sok. Az érdekelne, hogy az elején volt-e több energia a gyerekek, nem tudom, hogy akkor nem a nevelése, tehát hogy a gyerekek léte az életedben, hogy ez az elején volt több energia, vagy folyamatosan olyan, vagy nő, vagy csökken, vagy hogy? Csökken, tehát ha lehetne ilyen 15 éveseket szülni, meg lehet egyébként csak ezekkel az újszülöttekkel van a baj. Az kemény, igen, ez a rész. Az kemény, mert egy csomó minden, tehát az elterjedt szakirodalma, vagy széles szakirodalma volt magának, az ülésnek, az anyaságnak akkor, amikor én mondjuk anya lettem, és ez a szakirodalom merőben távol volt attól, amit én anyaként tapasztaltam. Tehát az anyai kötődés, amiről már egy picit beszéltünk, meg az anyagyerek közti kötődés, nekem ez tényleg nem úgy volt, hogy megláttam azt a kopasz véres valamit, és azt éreztem, hogy de szeretem, hanem azt éreztem, hogy ezt haza kell vinni. Előtte megfürdött majd valaki, vagy nekem kell? Tehát, hogy érted, inkább azért ezek az érzések voltak bennem, azon túl, hogy nyilván van egy zsigeri kötődés, de azért ezt nem keverném össze rögtön a szeretet fogalmával, vagy nálam például nem mosodott össze rögtön a szeretet fogalmával, tehát nekem el kellett tenni egy kis időnek, amíg mondjuk megismertem a sok közül, melyik az enyém. Hogy mindegyik kopasz és ronda és visít. És akkor tudtam, hogy már értem, ferde az orra, lila a füle, sok haja. Tehát, hogy el kellett tenni időnek, amíg én mondjuk, mit tudom én, valóban, mondjuk ami az első érzelmek is inkább az aggódás, a gondoskodás, az életben tudjam tartani. Tehát inkább ilyen kihívás volt, amiben persze sokszor áldozatul is estünk. Már sikerült őket életben tartani, de nyilván hatalmas viták, meg üvöltözések, meg végkémerültség, az, mint szerintem mindenki, az, hogy mi is átmentünk. De ebben nagyon komoly segítség volt akkor a férjem, aki akkor a férjem volt, és azért végül is nagyjából megugrottuk, de nekem nagyon nagy küzdelem volt őszintén szólva az, hogy hirtelen nem én vagyok a legfontosabb a saját életemben, hanem a gyerek. Hány éves voltál, amikor szültél? 24. Pedig az még nem is annyira hosszú idő, úgy értem, amit az ember magával tölt, hogy megtanulja azt, hogy ő mindig az van, amit ő akar. Hát én valószínűleg kiforrottan önző vagyok, tehát hogy én már úgy értem. Nem érzem önzésnek, szerintem ez egy tök normális dolog, és tényleg az van, hogy ebben az egész gyerekérkezés körüli dologban annyi minden történik, amire nem készült fel, vagy elképzelni sem tudod. Akkor se, hogyha végignéztél barátnőket, végignéztél rokonokat, szerintem az, hogy ez élesben mi, arra semmi nem készít föl. Semmi. Ugyanezt gondolom, és az elején az igazság, hogy ez főleg adásról szól. Az ember ad, és ez így megy évekig. És az az első két hét után, amikor anyukám ott volt, és segítettünk, és azt mondta, hogy két hétig ott volt, és azt mondta, ne aggódj, csak az első fél év lesz nehéz. És mondom, anya, az első fél év, hát én holnap reggel nem bírok már, nem bírok felkelni. Milyen első fél év? Azt hiszem, hogy annyira soknak tűnt az idő, tudod, amikor minden nap nagyon nehéz, akkor soknak tűnik a fél év. És aztán lepörög át a 15 is. És mikor érezted azt, hogy megfordult? Arra gondolsz, hogy mikor lett szintiszta szeretet mondjuk ebből az egész sokból, hogy az embernek gondoskodnia kell valakiről. Erre is, meg arra, hogy a kölcsönösségére, vagy arra, hogy elkezdődik egy ilyen valódi áramlás oda-vissza, tehát hogy nem csak ez a te gondoskodó, életbe tartó, nem tudom mit, hanem hogy amikor azt érzed, hogy úgy sinem vagytok egymással, és van egy áramlás köztetek. Nem tudom ezt egyébként így pontosan megélni ennek az időpontját, és nyilván az ember egy kisgyerektől is tök sokat kap, meg egy mosolyérés lehetett, hogy sokat dolgozol, és az egy hatalmas ajándék egy kis egyban fekvő gyerektől. Csak arányaiban kevés ahhoz képest, hogy izgulsz, hogy megeszi este a pépeset, érted? Tehát, hogy valahogy másképp jön ki a ritmus. De jó ideje úgy érzem, hogy megértsük egymást, hogy tudunk beszélni, hogy független attól, hogy természetesen a kamaszkorlánok is beköszöntött, másképp viselkednek teljesen, tehát két teljesen másik személyiség. De egyébként hamar éreztem azt, amikor egy fellépésről hazaérsz, és nem volt jó, vagy nem volt jó élmény, még akkor is, ha jól sikerült, vagy fáj, vagy nem tudom, és bemész, és akkor látod a két szuszogó gyerekedet, tudod ott a kisejébe, akkor azt hiszed, hogy tulajdonképpen létrehoztál valamit, ami annyira nagyon tiszta, és egyrészt nagyon boldog vagy ettől, tehát eltölt egy nyugalom, és ez rátelepedik az aggodalom, hogy hogyan fogod te, meg egyébként az élet elbaszni ezt a hihetetlen ártatlanságot, ami bennük van. Ami most ilyen tökre én hangzott, hídgyűl is, nem tudom, de hát, hogy... Nem. De hogy ez, én nagyon szeretem azt, hogy még mindig ártatlanabbak a koruknál számos szempontból, de ezzel együtt nagyon féltem is emiatt őket, talán túl féltem. De szeretném ez minél tovább megmaradni, mert szerintem amennyit ebből meg lehet őrizni, annyit szerintem meg kell.
Érdekes, hogy úgy érzed, hogy ártatlanabbak a koruknál, mert szerintem biztos sokan azt hiszik, hogy a te ilyen gyors tüzelésű jelleged, meg az, hogy mondod mindig, ami van, az pont éretté teszi a gyerekeidet, vagy hogy is mondjam, felvértezettebbé úgy a dolgokkal szembe. Szerintem ez ugyanaz van, mint tehát kívülről ők is tudnak egyébként szerintem akár csomó esetben önnel, tehát okosan, jól, frappánsan reagálni, és akár úgy is tudnak csinálni, mintha lepattanna, de ettől még ők is, én tudom, és látom, és ismerem őket, hogy nagyon mély érzésű emberek, és én nagyon szeretném, hogy ez a lehető legtovább így maradna. És hogy mondjam, én tudnék eszközöket adni a kezükbe, amikkel akár megvédhetnék magukat, de nem akarok. És azért, mert én magam sem fogok meg bizonyos eszközöket, hanem odébb. Tehát az én közegemben is tudom, hogy milyen eszköz kéne felvenni ahhoz, hogy valakinek levágjam vele a fejét, de én nem akarok fejeket levágni. Nekem annyira nem fontos egy pozíció, egy hely, egy fizetés, hogy én fejeket csapjak rá, és igazából ezt akarom, hogy értsék, hogy ha egy sorban előjük furakodnak, akkor előjük furakodtak. De ha zavarja őket, szerintem ezt nem kell hagyni, de lehet szólni szépen és kedvesen, és nem kell rögtön. Tehát, hogy az első lépés még csak az, hogy azt feltételezzük az emberek, hogy ezek jók. Mert szerintem könnyebb úgy élni. Mint ha mindenki azt feltételezzük, hogy rossz és a világ szar, mert ez nem igaz. Ahogy neveled őket, tudom, hogy nem a megfelelő igét választottam, ahogy csinálod velük az életet. Mondhatod, ezt nem kikértem magam. Nem, de értem, és értettem, hogy miért mondod. Értettem, hogy miért mondod, mert a nevelés az egy olyan hangulatú kifejezés, mint hogyha lenne egy nagyon sziklaszilárd, megingathatatlan dolog az egyik oldalon, és egy ilyen kis zsizsgő valami a másikon. Nagyon és... fontos a nevelés, csak ezt nagyon aktívan kell nevelni szerintem, mint ezeket, amikor kicsi. Mert igényli, hogy megmondnak, hogy mikor feküdjön le, de egy idő után már nem igényli, és ha megmondod, csak veszekedés van, tehát csak erre akartam utalni. Tehát Nem, értem. Nem. Azt akartam csak kérdezni, hogy ahogy csinálod, az teljesen ösztönből jön, vagy sokat gondolkozol azon, hogy hogy kell, hogy amit most csinálsz, az meghatározó lesz, az annak mentén dőlnek majd el az ő fejükben a dolgok. Hogy csinálod? Én nem tudom másképp csak ösztönösen csinálni. Sokat hibázok. Annyiban egyszerűbb most nekem például velük, hogy tényleg azt gondolom, hogy gondolkodó, érző emberek, tehát hogy a hibára is megfelelő tapintattal reagálnak, mint ahogy egyébként én is. Tehát mi sokat hibázunk, de nem csinálunk be nagy kérdést, vagy nagy ügyet. Ők is sokat hibáznak. Milyen hiba? Mondj egy példát arra, hogy mi az, amikor te hibázol, és érzed rajtuk, hogy egy ilyen megengedő szeretettel szemlélnek téged, amint hibázol. Ők mindig úgy szemlélnek, tehát én rajongó lányokkal élek együtt, tehát ők szerintem tényleg imádnak egyet engem, és én ezt egyrészt imádom, másrészt rettegek, hogy mikor hullik le a fátyol a szemükről, és jönnek rá, hogy ki is az anyjuk valójában. Nem, mint egy gonosz ember lennék, de hát van nagy gyarlóságim, és ők ezekről se vesznek tudomást, tehát még teljes egy ilyen, azt hiszik, hogy valami csoda vagyok. Mi a nagy hiba nálunk? Hát, mi minősül annak? Aha. Hát nyilvánvalóan az mondjuk, ha nem is hiba, de azért hoztam olyan döntést a magánéletemben, ami őket is érintette, és ezzel szemben sem voltak számon kérőek. Nem voltak, nem hibáztattak soha, tehát nem feszegették, nem mondom, hogy nem hangoztak el olyan kérdések, amik nyilván az embernek egy ilyen helyzetben, mondjuk tördöfés a szívedbe, de például ezekre sem pont úgy reagáltam talán, ahogy egy ilyen helyzetben szokás. Nem azért, mert eldöntöttem, hogy nem úgy reagálok, hanem mert azt gondoltam, hogy ebben a helyzetben, amikor ők elvesztették mondjuk esetleg az alapokban való hitet, akkor egyetlen lehetőség van, ha őszinte vagyok azokban a helyzetekben is, amikben őszintének még nagyon fáj mindenkinek, vagy nagyon nehéz. Mert ha ez sincs, akkor nem maradnak alapok. Tehát amikor mondok egy példát, amikor megkérdeztem mondjuk a lányom, hogy a kádból kikiabál, hogy neked fontosabb a te boldogságod, mint a mi hármunké? Hát ezt este nem örülsz, vagy nem este, hanem egyetlen napszakban sem örülsz ennek a kérdésnek. És mondtam, hogy igazából igen. És akkor következett egy ilyen kis csönd, tudom, hogy sokat kapott a kádba, és mondtam neki, hogy értsétek meg, hogy igen, fontos nekem az én boldogság, mert azt gondolom, hogy ez hogy nem biztos, hogy tudok nektek annyi boldogságot adni, ha én magam nem vagyok boldog, ami nektek jár, vagy amennyit én adni szeretnék, és ez megfolyt engem ez a helyzet, tehát, hogy muszáj nekem jól éreznem magam, és boldognak lennem ahhoz, hogy ti is azt kapjátok, amit én adni akarok. Ezt nem tudom, hogy képes-e megérteni egy gyerek, de tudtam, hogy nem mondhatom azt, hogy nem fontosabb, mert fontosabb, hiszen megléptem valamit, ami igazából azt igaz, hogy fontosabb. És ezt magyarázgathatom, hogy nem fontosabb.
A tettei mást igazolnak. Az, ami mondjuk a stand-upos életmódból fakad, hogy sokszor nem vagy otthon este, az például egy dolog volt velük, annak az elfogadtatása, hogy ez, hogy neked ez a választásod, ezt szereted, ez azzal jár, hogy nem minden fektetésnél vagy ott. Nem, mert egyébként egész nap velük voltam akkoriban, pont az volt a munkám, hogy egész nap gyerekeket pátyolgattam, és most csak este 17-re elmentem alapfelé. Nem, amikor ők már 7-kor már mondjuk, mit tudom, én tudod, megfürdetve szundikáltak babba illetve. Meg egyébként valahogy azért azt szerintem átment, és hogy jó, hogy átment, vagy nem ment át, de azért annak ellenére, hogy azt gondolom, hogy bizalmasé vagyunk egymásnak, azért ez nem egy baráti kapcsolat a gyerekeimmel, tehát hogy én azért, ha szükséges, vagy szükség volt rá, vagy szükség van rá, akkor az én fellépek anyaként. Tehát, hogy azért azt azért, ha muszáj, akkor az én jelzem, hogy mi a hierarchia, hogy ki fogja meghozni az adott döntést, és mondjuk én értelemben. De én szerintem a gyerekekről is egy picit másképpen gondolkodom, mint ami divatos. Az mit jelent? Az, hogy azt érzem, hogy bizonyos esetekben túlmegyünk bizonyos határokon, és most olyat mondnak, hogy nem szabad, mert ezt kivágod, vagy nem tudom. Tehát, hogy én fontosnak találom tényleg azt, hogy a gyerekek tudják a szabályokat, és fontos, hogy tudják a jogaikat is, de nem kell, hogy gyerekek tudják a jogaikat, mint hogy tudják a szabályokat, szerintem. És az, hogy például én mondjuk beleszólhatok az ő életüknek bizonyos, fordulataiba, vagy az ő bizonyos döntéseibe, az nem feltétlenül jelenti azt, hogy ez fordítva is igaz. Mert még nem tartanak ott, és nem vagyunk partnerek valójában, nem vagyunk egymás mellé rendelt tagjainak a családnak, hanem jelenleg én vagyok a főnök. Ennek számos praktikus oka is van, meg számos lélektani oka is van. Szerintem valakinek a közösségbe egyszerűen vállalni kell az alfaságot, ez ilyen esetben én tudok lenni. Tehát nyilvánvalóan, ha valamiért szólnak, hogy ők azt nem akarják, akkor beszélhetünk róla, de én fogom eldönteni. És ha én ki akarok róluk tenni egy fotót, azt természetesen megkérdezem, hogy ki lehet tenni. Nem hiszem, hogy valaki tettem akár csak egyet is, mert általában nem fotózok, nincs is közös fotók szerintem, meg nem vagyok ennek a híve. De azért alapvetően azt is azt gondolom, hogy ugyan beleszólhatnak, de azért én dönteném el. Tegnap este SMS-eztem a barátnőmmel, aki próbálta letenni aludni a gyerekét, aki már nagyobb gyerek, és volt egy fordulata, mikor 11-kor írta a 679. SMS-t arról, hogy éppen miben van a gyerek, és mondta, hogy már majdnem elaludt, de akkor felkelt, és lement a konyhába valamit enni 11-kor. És akkor azt írta ez a barátnőm, hogy az a baj, hogy azt hiszi, hogy ő is felnőtt. És akkor rájöttem, hogy tényleg, hogy ezt olyan nagyon szofisztikált dolognak tartjuk, hogy határhúzás, vagy nem tudom micsoda, miközben ez ennyire kicsi, praktikus dolgokonban jelenik meg, hogy valóban jót teszel neki, és ezt csak arra mondom, hogy nem tűnik retrográdnak ez a gyereknevelési szemlélet, vagy nem tűnik olyannak, mint a mi szembe menne azzal, hogy egy gyereknek jogai vannak. De tudok olyat is mondani, hogy valószínűleg szembe menne ezzel. Itt van a nagyon erőteljes tabu kérdés, ez a testi fenyítés kérdése. Uh-huh. Ezzel nem lehet más csinálni szerintem egy intellektuális közben, mint elutasítani. Zsigerből. De nekem két gyerekem van. Az egyiket azt gondolom, hogy sose lehetne bántani. A másikat azt azért kiskorában volt, hogy többször is eljátszottam vele fejébe, érted, hogy egyébként őszintén szóval baromi nagyot tudnék rávenni a seggére. És azt sem mondom, hogy sose fordult elő. És azt sem mondom, hogy nem könnyebbültem meg az adott pillanatban. Hogy jó volt-e? Hát nem volt jó. Nem volt jó döntés. Nyilván nem állt az erőszakkal, erőszakra vagy a kétségbe. Nem jó döntés. De ettől még, hogy mondjam, hát égessen meg mindenki. Nem vagyok erre büszke, nem vettem fel videóra, nem nézem vissza, nem küldöm a családtagoknak, hogy és itt ütöttem meg a gyereket, de előfordult. Hát kárhozzak el, vagy ne kárhozzak el. Próbálom nyilván jóvá tenni, elmondtam, hogy ilyet nem lehet csinálni, én is hibázok. Olyat se lehet csinálni, szerintem, hogy te üvöltve föltöcsapkodod magad. Hát, hogy jól viselkedem az, hogy visszatükrözöm a tevéseket, nem viselkedem jól. De ettől még én is elkövethetek baromságokat, tehát én is egy ember vagyok. Igenis, elszabom néha, elrontom. Ez egy nagy hiba. De hát ők is hibáznak. Sokat. Mondtad az elején, még amikor az volt, hogy milyen munkákat csináltál, és hogy lelkesen rohantál megvenni a Népszabadságot, amiben megjelent az írásod, mert hogy úgy, hogy kapcsolatok nélkül
elkezdeni valamit, azt tudtad, hogy az egyfajta út kapcsolatok nélkül. Hogy arra gondoltál, hogy a gyerekeid már a kormosanett gyerekei, és lehet, hogy tök más szakmát fognak választani, és orvosként senkit nem fog érdekelni, hogy a kormosanett gyerekei, de mondjuk ebben az országban ők a kormosanett gyerekei. Tehát pont az nekik meg lesz, ami neked ilyen értelemben nem volt. De mire gondolsz, hogy ez mit ad nekik? Vagy... Én semmit, én kérdezem, hogy te gondoltál-e arra, hogy az valamit... Hogy ez valamit hoz? Vagy hoz, vagy az egy vagy valóság. Jelent... Az egy valóság, hogy ők a kormosanett gyerekeinek. Nyilván lassan vált a kormosanett gyerekévé, mert akkor megszülettek, akkor is kormosanett gyerekévé voltak, csak ez nem jelentett semmit. Most se jelent nagyon túl sokat. Ők nyilván azt hiszik, hogy én vagyok valaki, tehát mondanak ilyeneket, hogy szólj el, hogy te vagy a kormosanett. Jaj, de... Azt hiszik, és ez nagyon édes, érted, és mondtam nekik, hogy gyerekek, én hiába szólok, hogy én vagyok a kormosanett, mert másik sok-sok kormosanett van, senkit nem érdekel, és nem is szeretem, mert ha ilyen helyzetbe kerülünk, és az roppant kínos, tudod, amikor egy sorba egy előre rángatnak, és ott nézel, hogy másik, én nem kértem, nem szeretnék ezzel élni, de ha alkadékoskodom, akkor még tovább feltartom a sort. Vagy megsértem azt, aki ezt felajánlotta, tehát ezt te is ismered, hogy az ember számtalan kínos helyzetbe kerül, ráadásul mindig nagyon sok borravalót kell adnom, ha felismernek, ami plusz kínos, érted? Tehát sokkal többet költök, mint az átlag, mert nem akarok parasztani, aki nem ad sok borravalót. Sok kényszer helyzet van, persze smink nélkül vagyok, akkor nem kell adnom, úgyhogy általában nyitok ajtót, ha jön az ételfutár. De nem tudom, mi volt a kérdés, mert teljesen más felük. Ja, hogy igen, hogy mit jelent ez nekik. Tehát ők egyelőtt tényleg azt gondolják, hogy ez valami, és hogy ez jelent valamit, és nyilván, ha olyannal találkoznak, aki engem kedvel, akkor ez inkább jót jelent. Ha meg olyan, aki nem, akkor inkább rosszat. De azt mondtam, hogy ezzel meg kell tanulni élni, és ez az anyátok, én vagyok. Azt nem gondolom, hogy még ma is összeszedegetnéd a megjelent anyagaidat, vagy lenne mondjuk egy ilyen mappád, egy Anett mappa, amit kézzel hímeztél ki nagyjából. Nem gondolnád? Nem vagyok benne biztos, de inkább arra voksolnék, hogy nincsened, de hogy azért akkor is az van, hogy elkezdted a semmiből, pusztán abból a vágyból, hogy ez legyen, és ma csupa olyat csinálsz, amit legalább per pillanat azt gondolod, hogy ez te vagy, és ez ebben kifuthat, amit akarsz, el tudod mondani, meg tudod élni, meg tudod mutatni, meg tudod csinálni, hogy van olyan érzésed, hogy úgy megcsináltad, hogy vagy nincs? Az az érzésem, hogy semmit nem csináltam meg igazából, abból, amit én igazán szeretnék. Megcsináltam dolgokat, megteremtettem mondjuk valamelyest, vagy megteremtem, vagy igyekszem megteremteni azt, hogy mondjuk tudjunk élni, hogy a gyerekeknek meg legyen minden, hogy ebből mondjuk ne legyen, tehát valamiféle anyagi, hanem is biztonságot, de valamiféle anyagi állandóságot, vagy lehetőséget arra, hogy esetleg egyszer csak ebből anyagi biztonság legyen, azt valamelyest talán megteremtettem, vagy ennek a megteremtésében valamennyire praktikusnak vagyok, vagy hasznosnak vagyok mondható. Egyébként nyilván tehát azt sem akarok lenni, aki mindig, tudod, vannak, akik állandóan siránkoznak, meg poskondiázzák magukat. Nem erről van szó. Én egy csomó mindent megcsináltam egyébként, meg nagyon sokat tanultam, és ezekért a tanulságokért nagyon hálás vagyok. És őszintén szóval a legtöbb tanulságot legtöbbször olyan helyekről hozom el, amik engem megkínoztak, tehát, hogy amik valóban meggyötörtek, és úgy gondolom, hogy bizonyos szempontból talán még ki is raboltak, így vagy úgy, de mégiscsak hálás vagyok összességében azokért a tanulságokért, és ezek nem keserű tanulságok, tehát ne érts félre, de azokért a tanulságokért, amit ezeken az egészen ilyen, hogy mondjam, rögös utakon így összecsipegettem, ezekért hálás vagyok, mert szerintem ez kell nekem ahhoz, hogy egy picit elszántabb legyek azon, hogy a saját dolgaimat csináljak, és hogy tényleg tudjak végre nemet mondani, és ne higgyem el azt, hogy ha ezt megcsinálod, akkor onnantól kezdve majd, ha ezt megcsinálod nekem így, nem csinálok többet senkinek semmit, ha majd úgy lesz, majd most megcsinálok majd magamnak, és ha úgy lesz, akkor tök jó, ha meg nem úgy lesz, akkor legalább nem valakinek csináltam meg valamit, hanem magamnak. Az nagy dolog szerintem, hogy te egy tök normális ember vagy. És azt szerintem itt most az egy teljesítmény. És szerintem, ha ennyiben zárásképpen visszaigazolhatom az önértékelési, nem tudom mindet, hiszen nem is értékelgeted önmagadat, de tök mindegy, ez most egy ilyen helyzet, hogy szerintem az nagyon nagy dolog, hogy valaki normális, és ebben sok meló van, azt képzelem, és ez tökre látszik. Köszönöm szépen. Én is köszönöm.